Sziasztok, a nevem Czene László, és ez itt a vázlatfüzetem harmadik oldala. Ma az emberi alak ábrázolását szeretném gyakorolni. Igaz, hogy most is fotóról rajzolok, de ezt a képet látva úgy éreztem, muszáj kezdenem vele valamit. Az alakot és a pózt szeretném megragadni, de a fény-árnyék is fontos lehet. A bőrszíne és textúrája eltér majd a valóságtól, hisz csak egy fantázia szülte lényt másolnék ki a fejemből, amit egy dal inspirált Torres Danitól. Ehhez egy valódi emberi alakra van szükségem, és ezt a képet találtam a legmegfelelőbbnek. De már most az a lényeg, hogy holnapra készen áll. Ez velem észt minden napot és évet, hadd történjen már. Valami jó, valami jó. A négy fal közé még az idő is jól bezár. De már a plafonon állok és onnan kiabálok, hát ha erre jár. Az ember, aki megment és éjjel, történik végre már. Valami jó, valami jó. Mert nem elég, hogy az éjszaka épp csak egy percből áll. Valami jó, jöjjön rögtön egyből. Valami jó, ma éjjel minden eldől. Valami jó, jöjjön rögtön egyből. Valami jó. De hova még szép jön az a rész, mikor koccan a két pohár. Ezután már belül is érzed, hogy téged is megtalál. Valami jó, valami jó. Elragad a kés, repülünk az éjjel át. Valami jó, jöjjön rögtön egyből. Valami jó,
volt konkrét terv, csak egy alapgondolat, amiből ezt a vázlatot sikerült összehoznom. Sok hasonló vázlat készül, de csak kevés olyan születik, ami végül egy nagyobb műalkotássá válik. De a nekünk tetsző dolgokat így tudjuk kiszűrni a legkönnyebben. Minél több ötletet mentünk ki a fejünkből, annál inspiráltabbak leszünk. És láthatjuk is a fejlődésünket, a rajzainkat visszanézve, akár csak egy napló. Köszönöm a figyelmet, viszlát a következő oldalon.